Érdekes tények az állatokról. Külön kiadás. A teheneknek mindig van egy legjobb barátjuk. Évente több millió fa nő ki csak azért, mert a mókusok elássák a makkokat. A pillangóknak a lábukon van az ízlelő bimbójuk. A vidrák egymás mancsait fogva alszanak el, hogy ne sodorja el őket az áramlás. A tengeri csikó monogám. Kiválasztott párjával úszik egész életében, farkaikat összekulcsolva. A fiú kiskutyák hagyják a lány kiskutyákat birkózás közben nyerni. Ha egy majom az elvégzett munkáért nem ugyanazt a jutalmat kapja, mint egy másik, felháborodik és képes kifejezni nem tetszését. A giliszták összebújással kommunikálnak. A macskák orrlenyomata annyira egyedi, mint az embereknek az ujjlenyomata. A delfinek elnevezik egymást, és tudják hívni egymást egyed szinten. A tehenek több tejet termelnek, ha nyugtató zenét hallgatnak. A fészekrakás időszakát kivéve a sarlófecske egész életét a levegőben tölti. A patkányok tudnak nevetni. A kurtafarkú kenguru valószínűleg a legboldogabb állat a földön. Mindig mosolyog.